Folytatjuk tehát tovább a ma esti Nápolyit. Külföld menni vagy maradni, ez a következő témánk. Sajnos aktuális, mostanában nagyon sokat hallunk a felsőoktatás helyzetéről. Több tízezerrel csökkent a hazai felsőoktatásba jelentkezők száma, és tényleg nem számokról fogunk beszélni, hanem lehetőségekről, illetve meglátásokról, látásmódokról. Üdvözlöm itt a stúdióban vendégeinket, Tóth Lillát, Szabó Petrát, illetve Gergely Dávidot. Sziasztok, jó estét kívánok! Hát nálatok most abszolút ott van a téma, hogy merre, külföldre vagy Magyarországra, hiszen érettségi előtt álltok. Mindhárman van, aki már biztosan tudja, hogy megy külföldre, ugye Lilla és Dávid, ti már tudjátok, hogy szeptembertől nem itthon. Petra, te? Én még maradok, mert van egy év a filmben, de gondolkodtam rajta, mert nagyon vonzó, mivel nagybátyám is már kint van 11 éve. Fordítsuk meg egy kicsit a dolgot, maga a külföld a vonzó, vagy az itthon maradás taszító? Nagybátya. Külföld az elég vonzó, mert több lehetőséget látok kint, mint itthon. Ebben a helyzetben legalábbis, ami itthon van. Nem egyszerű a mostani helyzet. Lilla, neked már ugye biztos a jövőd, Dániában kezdted a tanulmányokat. Héten kaptam meg az értesítést, hogy sikeresen felvettek. Szeptemberben ugye ott kezdesz. Mi volt az, ami ehhez a döntéshez vezetett nálad? Miért választottad elsődlegesen a külföldi tanulási lehetőséget, és miért pont Dániát? Hát elsősorban én már középiskolában is most angolul tanultam bizonyos tantárgyakat, és ez már megtetszett, és szerettem volna ezt folytatni. És sajnos úgy láttam, hogy itthon nem igazán tudtam bárhol is elképzelni magam, hogy hova jelentkezzek, mégis hova adjam be a jelentkezésemet egyáltalán, és meghallottam, hogy van ez a lehetőség, hogy Dániában az Európai Uniós állampolgároknak ingyenes az oktatás, és úgy gondoltam, hogy próbáljuk ki, hiszen ott is ugyanúgy angolot tudok tanulni, viszont egy nemzetközi környezetben, és teljesen más rendszerben, tehát így ez nagyon vonzó volt számomra, és itthon se tudom, hogy mit választottam volna helyette, ezért választottam. Tehát igazándiból a lehetőségek azok, amiket nagyobbnak látsz. Dávid, te ugye Angliába készülődsz. Így van, Nottinghambe készülődök. Hát igazából ezt félelmetes dolognak tartom, mert ha fél évre visszamenőlegesen belegondolok, nem gondoltam volna, hogy itt kötök ki, hogy én ezt így eltervezem. Szóval kicsit merész azért az elgondolás, de szerintem az előrelátásaim szerint sikeres lesz minden. Mi az, meg tudod-e fogalmazni, hogy mi az ami téged ide vezetett? Elkeseredettség, jövőkeresés, lehetőségkeresés, kalandvágy? Azt hiszem mindegyik egybevéve. Tehát elkeseredettség szempontjából azt hiszem a családomhoz tudnám visszavezetni az eseményeket, ugyanis rettentő sokszor és rettentő sokféle módon hallom azt családtagjaimtól és mindegyiktől igazából, hogy az anyagiak itthon nem olyan könnyűen megteremthetők, de annál könnyebben lehet kiadni őket és elveszíteni. Na most egyből akkor felpattan bennem az ötlet, hogy mégis mi lenne akkor, ha segíthetnék ezzel ugye a családomnak is, ugye magamnak is, mégse én lehetnék az az ember, aki azt mondhatnám, hogy most ebbe a korosztályba vagyok például, hogy bulizok, eljárkálok ide-oda, elmegyek magam nyaralni, nem velük, máshova. Tehát gyakorlatilag minden pénz, amit megkeresnek, annak a nagy részét azt gondolom, hogy én is elvenem. És azt gondolom, hogy az egy dolog, hogy a szülőnek a dolga az, hogy ellássa a gyerekét, de ez már engem zavar. Szóval egyrészt segíteni szeretnék rajtuk, másrészt a jövőm szempontjából azt gondolom, hogy ott olyan anyagi körülményeket tudnák magamnak megteremteni, ugyanis vannak eltervezéseim, hogy mihez tudnék itthon kezdeni, mert persze nem véglegesen szeretnék kimenni, hanem nem is tudom még. Azt gondolom, hogy most ez az egy év meg fogja mutatni, hogy nekem érdemes-e kint maradni tovább. Hogyha igen, akkor az egy 10-15 évet fog kihozni belőlem. Ha nem, akkor ez az egy év megmutatta, hogy nekem ott igenis nehéz dolgom lenne, de itthon meg biztos, hogy kialakítok valami olyan módot, ami majd ez később segít nekem. Úgyhogy gyakorlatilag minden rájátszott. Kíváncsiság is, hogy milyen helyek vannak, milyen körülmények. Hiába van az, hogy elmondják az embernek, hogy most ott mennyivel egyszerűbb, a márkás tucok mennyivel olcsóbbak mondjuk, ezt így elmondhatni a ruhákról, meg egyéb ilyen eszközökről, de mondjuk a dohányáról, meg hasonló,
ezeket látni szeretném. Érdekes, én azért mosolygok egyébként rajtatok, mert nagyjából egy generációnyi különbség van köztünk, és annó 20 évvel ezelőtt nekem is ugyanezek voltak a motivációim, de én mégis itthon kerestem meg erre az utat. Petra, te még nem döntöttél, ugye, hogy külföld felé mész, vagy itthon felé mész. Itthon is megvannak ezek a lehetőségek, amiket most Dávid említett. Itthon is lehet pénzt keresni az iskola mellett. Itthon is lehet olyan ösztöndíjakhoz jutni, amivel tudsz tovább tanulni. Miért kell akkor mégis külföldre menni? Könnyebb? Talán, hogy könnyebb lenne. Itt is el lehet helyezkedni, csak nehezen, ugye? Szerintem. De már most az iskola utánról beszélünk, persze, ugye? Az én, hogyha hozzáfűzhetek valamit, ezt szerintem... Nem. Nem úgy értem, csak hogy én úgy gondolom, hogy azért szerintem mindannyian tudjuk, hogy külföldön sem kolbászban van a kerítés, tehát én például személy szerint most, hogy ki fogunk költözni, azt tudom, hogy az eleje nagyon-nagyon nehéz lesz, és akármilyen egyetemi tanára, akármilyen mentorral, aki segít nekünk, találkoztam, mindenki azt mondta, hogy készülj fel rá, hogy lakást és munkát találni, hiába, hogy lehet, hogy jobb, de nehéz. Ott is dolgozni kell. Igen, ott is dolgozni kell. Ott is pénzért adják. Viszont lehet, hogy jobb feltételek között. De akkor ennyiből én meg feltenném a kérdést, hogy itt mivel egyszerűbb az, ha mondjuk te később elköltözöl. Ugyanúgy számolnod kell a lakásra, ugyanúgy számolnod kell, igen, a munkára, és mennyivel nagyobb az esély arra, hogy ugyanazért a pénzért, amiért kint megdolgozol, azt ugyanúgy megkeresed is, és ráadásul egy olyan munkahelyen, amit te szívesen elvégeznél. Mondd ezért meg! Ezt a beszélgetést folytassátok majd adáson kívül, mert hogy lejárt az idő. Egyetlen egy szót kérek mindenkitől. Ti úgyis tudjátok a választ, mert döntöttetek. Petra, te még gondolkozhatsz rajta, amíg ők válaszolnak. Külföld vagy Magyarország? Külföld. Külföld. Petra? Külföld. Egyértelmű. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok velünk.